Sziasztok srácok, az én nevem Mr. Riska, és a mai videóban terráriázni fogunk. Igen, ugyanis ti holnap fogjátok látni, de a mai nap megjelent egy olyan live-ja Farkas királynőnek, amiben szót említettem róla, és megígértem neki, hogy akkor lesz erről egy videó, úgyhogy legyen. És igen, nagyon csodálatos nevem van a Terráriában. Megcsodássák, Nigatron, nem baj. Hát menjünk is a világba akkor, srácok. Kicsit már előre vagyok haladva, mert már úgy tizenvalahány napja megvan ez a világ nekem. Kicsit veszek rá hangot, mert nem hallani belőle semmit. Remélem jól hallani a hangomat, és nem nyomja el a játék. Mint lássátok, már van egy ilyen kis átlagos bázisom, van egy pár NPC-m, és úgy, hát úgy nézzétek meg, sokat afkoltam. És le is győztem már egyébként Csululu szemét, tehát viszonylag már előre vagyok haladva, de egy valamit még meg akarok csinálni. Például az, hogy irány a pokol. Ugyanis igen, nekem itt van egy lejáróm a pokolig, úgyhogy lehet, hogy azt a mai videóban fejlesztenem kéne. Illetve mivel még van 300 Suspicious Ion, és abból csak az egy, ugye én nekem 4 Suspicious Ion van. Várj, mi? Van új lakó? Ja, nincs, azt hittem van. Na, mindegy, és egyébként, bocsánat, nem vagyok elég összeszedett, viszont valamit elfelejtettem, szerintem. Ja, igen, megvan. Ugye nekem 4 Suspicious Ion van, Suspicious Looking Eye, bocsánat. És ebből egyet már megöltem Csululuként a testvéremmel. Viszont a másik 3-at még nem, úgyhogy szerintem meg fogjuk ebbe a sorozatba ölni még egyszer Csululut, szóval lesz még egy Csululu kivégzés. Úgyhogy igen. Hogy mi lesz a következő boss, azt még nem tudom egyébként, srácok. Szerintem a következő boss, amit megölünk, az most vagy a Slime király lesz, mert lecraftoltam már a platinum koronát. Vagy pedig nem lesz más, mint a... hoppá, ezt én építettem ide. Bocsánat, mindegy, vagy pedig nem lesz más, mint a Skeletron, mivel azt le se kell idézni, mivel nem messze a házamtól van egy kúria, és ott majd abban a kúriában igazából él egy öreg csávó, aztán ő változik át Skeletronnál. Amúgy meg a játék szerint ő egy szabó, de ez most nem lényeges. És ajaj, meg fog dögleni, úgyhogy így. Na, akkor menjünk is. Egyébként írjátok meg a kommentekbe, hogy ti szoktatok-e terráriázni, vagy egyáltalán ismeritek ezt a játékot. Ha nem, akkor igazából annyit kell tudni róla, mint lássátok, hogy gyakorlatilag ilyen 2D-s Minecraft. Ilyen fantasy világ, van neki története is, meg mindegy, és meg minden, és ki tudja, hogyha írjátok meg nekem kommentbe, hogy szeretnétek egy videót a saját, hogy mi a Terráriának úgymondván a története, meséljek-e a bosszokról, ugye, azaz a fő ellenségekről, illetve hogy a saját teóriámat is elmondhassam ezekről. Ha ezek érdekelnek, akkor igazából írjátok le a kommentekbe, mert nekem ez a visszajelzés arra, hogy igenis van érdeklődésre. Mert ha van, akkor természetesen csinálok. És illetve ezen a csatornán ugye elvileg gameplay tartalom is kéne, hogy ugye legyen. Viszont egyelőre csak egy gameplay tartalmam van, a Dungeon-ennek az első része, úgyhogy lehet, hogy már azt is lassan folytatni kéne. De nem folytattuk. Ó. A francba már, hogy megdöglöttem. Igen, ez a rész most ilyen kis bányászós lesz. Viszont lehívom Abigail-t, ő egy ilyen szellem, és van egy giftem.
Kaptam egy hollit, de jó nekem. Takarodjál már innen. Igen, pont ilyen a slime király is, ilyen kék kis paca, ami itt volt előbb. Csak sokkal nagyobb, meg van rajta egy korona. És higgyétek el, ezek nagyon erősek a bosszok, tehát ezek nem ilyen kis picik mint ezek a kis szörnyek, amiket így gyilkolok halomra, hanem ezek tényleg nagy ellenfelek. Hatalmasak. Több például a Csululu személynek is, jól tudom, 1200 HP-ja van. Már pedig az átlag HP-ja egy ilyen kis mini repülő démonszemnek, amik vannak ebbe a játékba, kb. Mit tudom én, pár 10 életük van csak. Szóval én nem is tudom, hogy igazából nem is tudom, hogy mit tudnák én már lassan erről a játékra elmondani. Szerintem ez egy jó játék, én szeretek erre a Minecraft 2-ként hivatkozni, ha pedig nyilván nem ugyanazok az emberek csinálták ezt a játékot, mivel ezt a játékot 2011-ben a Relogic cég csinálta, mégpedig a Minecraftot 2009-ben a Mojang. És én nekem, hogyha engemet kérdeztek, amúgy én szeretem a Terrariát, nekem ez a kedvenc játékom. Nekem úgy 3 nagy kedvenc játékom van, ezek között az első helyezett a Terraria, de a másik 3-mal is megelégszek, a második helyen a Minecraft áll egyébként, a harmadik helyen pedig a Roblox. Hú. Igazából nem tudok mást elmondani erről a játékról, mondom, hogyha érdekelne titeket egy videó a Terraria történetéről, vagy bosszairól, karaktereiről, vagy saját teóriáimról, amiket én alkottam erről a játékról, akkor jöhetnek a kommentek, ugyanis maga a játék története nagyon-nagyon-nagyon hiányos. Rengeteg hely üresen van hagyva, és ezt meg is kaptuk már Relogic-tól, hogy ezeket nem fogják megválaszolni. Állításuk szerint találjuk ki mi. Hát, kösz szépen, Relogic. Köszönjük szépen. Jó, azért nyilván nem kell őket se hibáztatni, mivel egy ilyen kerek történet jó is, ha nincs befejezve, mert így legalább a rajongók nem csalódnak bizonyos részekben. Tehát én azért is szeretem a Terrariát, mert ebben nincs minden megmagyarázva. Nincs minden megmagyarázva, hogy miért és hogy és merre, hány méter, tehát ez szándékosan titokzatos marad. Habár ennek is van egy jó története, amit a játék közben derül ki, de legfontosabb dolog ebbe a játékba, úgy mondván, grindolj és bossokat gyilkolj. És vissza is értünk a helyünkre. Mondom, ebben a játékban sok érdekes dolog van, például, mint lássátok, van rajtam egy ilyen nagyon menő kis szerkó, mert itt ilyen kis dísz páncélt is fel lehet venni, mint lássátok, van egy pár páncélzatom. Ilyen haladó szintű páncélzat, annyira nem komoly. Ó, bakker, hogy én mindig építkezek, hol érzem magamat én a Fortnite-ba. Oj. Pedig nem is játszok Fortnite-tal. Ó, mondjuk ez nem volna jó, hogyha én itt most elfedném a vizet, úristen, hát én le fogok esni még ide egyszer. Oké. Várj, ez Silver. Ó, ezüst. Szóval nem szúrta ki eddig még a szememet. Hát csak ide. Ez tetszik nekem. Mondjuk nem tudom, hogy ezüstből lehet valamit csinálni, mert nem tudom. Tényleg nem tudom, hogy ebből lehet valamit hasznosat is csinálni, mert utána néztem, de nem tudom, annyira nem tetszettek nekem a dolgok, amiket mutatott, mivel a páncélok azok viszonylag gagyik, gyengék. A mostani páncélzatom, tehát itt ezek, amikre most itt kattingatok, azok erősebbek. Jó, mondjuk ez is egy Silver páncélzat, ami itt rajtam van mellkas, de nem baj. Mellkas védő, pontosabban, bocsánat. Ja, nagy... És igen, itt már, mint lássátok, itt a felső sarokban, itt ez már láva, tehát már itt ez már mutasson, hogy már közeledünk a pokol felé, azaz a világ legaljához. Még nem sikerült lejutnom a világ legaljához, mert mint lássátok, még úgy ennyi választ el. Viszont tervem nagyon, hogy lejussak egyszer, mivel a pokolban van még egy boss. A pokolban is van egy boss. Egy boss van, a húsfal, azaz a Wall of Flesh.
még ezt is leszeretném majd győzni, de tényleg mondom, ez egy ilyen hosszú végigjátszás lesz, tehát nem ilyen egy-két részesre számítsatok feltetően egy-két évig fog tartani ez a végigjátszás, ha nem több. Mert azért néha tudok hülye is lenni, mert már valljuk be, a Terrariát én őszintén sosem vittem végig. Csak eljutottam egy bizonyos pontig, és ott pedig azt mondtam, hogy megállok. Vagyis hát nem megálltam, csak elveszett a szerver, tehát... Ja. De amúgy ebben a játékban van multiplayer funkció, és habár ez nem úgy működik, mint a Minecraftban a nagy szerverek, tehát sajnos nem tudunk közösen játszani nézők, de mondom, van multiplayer funkció, úgyhogy lehet, hogy néha bejön majd egy-két barátom is, vagy testvérem, vagy nem tudom, majd az attól függ, hogy jön ki a lépés, de mindig tervelem én sok minden ezzel a sorozattal. Amúgy ez micsoda? Ó, hogy vidd már innen magadat, te szar. Night Vision Helmet. Ó, hagyjál már. Most kaptam egy... Tehát én fölöslegesen craftolom itt magamnak a jobbnál jobb sisakokat. Szerintem. Night Vision Helmet, hát én beszarok. Pont ebbe a részbe kellett egy ilyen OP fegyvert. Ilyen OP-t. Hagyjál már. Aszkom. Aszkom, gyerekek. Hát jó, hát akkor ezek szerint a tesómnak, mivel vele játszom ezt a játékot, akkor neki már ezek szerint nem is kell új sisak, majd a régit neki adom. Szerintem örülni fog neki. Na jó, most akkor szerintem ássuk erre, mivel az utunk az úgy eddig vezet. Már mindenhol láva, az a baj. Mert én úgy csináltam, úgy ástam le, hogy lementem egy barlangba, aztán ahol már véget ért, ott tovább ástam, átjutottam még egy barlangba, azt is átjártam, aztán mindig megkerestem az utat valahogy, hogy merre tovább. Viszont sosem jutottam úgymond semmire, tehát mint lássátok most is, hogy vagyok. Ó, hogy tesz. Mondjuk megint adhatná egy olyan mellényt, vagy valamit adhatná mondjuk még. Úgy örülnék neki. Ó, most meg bezzeg nem adtál semmit, jó? És azt mondom, hogy most egy lávapocsolya felé tartok, mert akkor ki is ugrok az ablakon. Nem, szerencsére alatta vagyok. Aj. Csigalassúság itt van. Ez az üres tér, ez az üres barlang, ez az. Jé, gyerekek, írjon mindenki rizskötejet, ez az. Ó. Na jó, akkor most 2 útunk is van, gyerekek. Mondom, 2 útunk is van, igen. Először is elnézünk erre. Na, haladjál már innen. Jó. Ó, lehet erre jövünk tovább, mit tudom én. Osztó! Jó, tuti, erre megyünk. Jó, fix. De amúgy jönnek hozzám vendégek, vagy mi? Mert mindegy. Jó, akkor menjünk erre. Ó, hát gyerekek, ez már azért... Mi a franc? Mi ez? Úristen, mi a franc? Mi ez? Úristen, segítség! Úristen, mi ez a fesztivál? Oj, mi van ide kínhe? Oj. Egy láda! Ez az. Láda. Jó, már kicsikét hülye vagyok, srácok, de ne foglalkozzatok velem. Nézzük, mi van benne. Webslinger. Ez mi? Valami vacak. Meg egy arany, jó. Akkor megérte. Jó van, hát gyerekek. El vagyunk mi itt. Na jó.
Ahogyan látom, utunk az megy egyenesen lefelé. Ha csak... Jó, megy egyenesen lefelé. Itt a pókokkal nem fog harcolni, hagyjál már. Jó, lefelé. És... A franc egye meg! Na jó, azt hiszem ez a videó szerintem ennyi is lett volna, srácok, úgyhogy ha tetszett, akkor egy like és iratkozzatok fel, és úgy a következő videóban találkozunk. Én még mindig Mr. Iska voltam, na, szevasztok!